Javuló vízminőség befejeződött a beruházás Nyírlugoson. Fejlődő Dombrád turizmusra alapozva bővítik a strandot a településen. Megérkezett a Mikulás, az érkerti családi napra is ellátogatott a nagyszakállú. Befejeződött Nyírlugos ivóvízhálózatának fejlesztése, a településen évtizedek óta gondot okozott a vízminőség. Köszöntöm Önöket, ez a Kölcsei Televízió híradója. A vízügyi beruházás részeként beszereztek egy aggregátort is, így az esetleges áramkimaradás idején is biztosította a vízellátás Nyírlugoson. Így néz most ki a közel 500 millió forint értékű beruházás után a Nyírlugos ivóvízért biztosító vízműtelep. Az idei év végén lezárult több éven át tartó projekt eredményeként a településen már a korszerű ivóvízszolgáltatás jött létre, amely a polgármester szerint az elkövetkező évtizedekre megoldotta a település ivóvíz kérdését. Nyírlugoson a 70-es évektől van ivóvíz, vezetékes ivóvíz, és tulajdonképpen 2009-ben derült ki, hogy az akkori jogszabályoknak megfelelően az ivóvíz minőségünk nagyon rossz. Ebben a nitrátok, ez a mangán, a vas, a nátrium minden benne volt, és belekerültünk egy országos programba, és elkezdték a tervezést 2016-ban. Tehát igazán úgy gondolom, hogy most oda jutottunk, hogy eddig éppen az elébb itt egy képviselőtársam mondta, hogy eddig a túl tiszta a vízünk, mert most azt mondja, eddig mindig a fürdőszobában jó barna volt, most meg azt mondja, gyönyörű a fürdőkár, most is így maradt. Tehát azt jelenti, közel 500 millió forintból sikerült megjavítanunk az ivóvíz programot, és ez azt jelenti, hogy 30-50 évre úgy látszik, hogy rendben van ez a jövőbe Nyírlugoson. A 2016-ban induló tervezési szakasz után 2022-ben kezdődtek meg a munkálatok egy olyan pályázat keretében, amelynek köszönhetően Hajdúbagos, Tiszadada, Tiszadob és Tiszaeszlár mellett Nyírlugos vízminőségét is a hajtályban lévő legszigorúbb előírások mentén javították. Ivóvíznek a bázisát újították fel, tehát a csőrendszer nincs felújítva, sajnos még mindig nagyon sok eternit cső van, amit talán szerintem egy következő lépésnek kell lenni, viszont 17 mosatópontot alakítottak ki a településen, tehát az eternit csőnek megpróbálják úgy ezt fönntartani, hogy ilyen mosató szivacslabdás mosatóval tudják szinten tartani az ivóvíznek a minőségét a jövőben. A teljes vízműtelep felújult, az épület felújult, mint egy 170 négyzetméteres épület, 4 nagy szűrő objektumot építettek be, a teljes gépészetet felújították, távirányítással működik, tehát szinte ottani élő munkaerő nélkül is teljes automatikusan működik, felújították a víztoronynak az elektronikáját. Hovánszky György hozzátette, a beruházás különösen fontos eleme volt egy új aggregátor üzembehelyezése, amely az esetenként előforduló áramkimaradások idején is biztosítani tudja az ivóvízhálózat zavartalan működését. Hosszabb távon is a turizmusra alapoznak Dombrádon. A tiszaparti településen ezért fejlesztik a strandot, játszóteret, irodát és raktárépületet építenek, emellett kerékpártárolót és kajakkenu kölcsönzőt alakítanak ki. Hosszabb távon pedig a horgász turizmust is szeretnék fejleszteni Dombrádon. A dombrádi szabad strand a Tisza felső szakaszának egyik legszebb homokos, lassan mélyülő strandja. A TOP turisztikai pályázatában ennek fejlesztését tűzte ki célul az önkormányzat. Azért fejlesztik a strandot, mert egyre többen töltik itt a nyári szabadságokat, és sokan érkeznek távolabbról, például Debrecenből a folyópartra. Gyakorlatilag a fürdőző létszámunk olyan 4000-5000 vagy 6000 között szokott lenni, abból, ahogy megszoktuk nézni, egyre több az idegen fürdőző, mert mint aki látja, hogy a Covid után itt a tiszaparti üdülőrendszer is felfejlődött, gyakorlatilag elmondhatjuk, hogy alig van eladó ház, mindenki költözik ki úgymond egy nyugodt környékre, csak hiába költözik ki, hogyha az infrastruktúrát nem tudjuk nekik biztosítani, akkor úgy vannak vele, hogy miért pont Dombrád, akkor lehet menni máshová, ezért szeretném ezt a részt még fejleszteni, mert hiába elmondjuk, hogy Dombrád, a Tiszapart ilyen jó itt, olyan jó itt, csak hát az infrastruktúrát ahhoz be kell fejleszteni, hogy most ne csak mi mondjuk, hogy milyen jó nekünk a Tiszaparton, hanem aki idején sok debreceni van, hogy ők is azt mondják, hogy igen, megéri Debrecenből ide kocsikázni, mert jó a levegő, tudok strandolni normális körülmények között, mert a víz tisztasággal nálunk sosincsen probléma, itt nagyon tiszta a víz, mindig megfelelünk mindenféle előírásnak,
Csak ha nincsen kiépített rendszer, akkor mit csináljanak itt? Akkor egy napig jó, és ez lenne pont a cél, hogy tovább tartózkodjanak itt a turisták. A beruházás jelenleg is zajlik. Parkoló és játszótér épül, a területen iroda, raktár és szaniterkonténereket is elhelyeznek. Az önkormányzat tervei között több átfogó, idegenforgalmi fejlesztés célzó beruházás is szerepel. A horgászturizmus szeretném még fejleszteni, mert az lenne a lényegpont, hogy az egész történetből, hogy ne csak 3 hónapról szóljon ez a szezon, hanem próbáljunk olyan szálló vendégeket, hogy itt van a Tisza csónakkölcsönzőt is azért szeretnénk egy következő pályázatból, vagy valami olyasmit, hogyha meg tudsz állni egy horgász, akkor tudja eltölteni az idejét, mert akárhogy nézzük, vannak a tavak, de egy folyóvízen horgászni teljesen más feelinget jelent, mint egy tóra lemenni, mert itt lehet vándorolni, lehet nézni, ott meg egy tónál adott a helyzet. A beruházás a tervek szerint december közepén zárul. Kerékpártárolót, kajak és kenükölcsönzőt is kialakítanak a folyóparton. A tiszaparti Dombrádon nem okoz gondot a vízhiány, addig a vármegye déli részén, a nyírségben igen. Ez a terület országosan is az egyik legszárazabbak közé tartozik. Most átfogó terv készül a térség vízpótlására. A komplex elképzelés bevonja az önkormányzatokat, a mezőgazdasági termelőket is a munkába. Jelentős károkat okozott a kukoricatermésben is az aszályos időjárás tavaly nyáron. A vármegye, de talán az ország egyik legszárazabb területe a nyírség. A magyar kormány KEHOP pályázati forrás biztosított a térség területén belül az északnyírség sajátosságaihoz illeszkedő vízgazdálkodási projekt munkálataira. A program célja a nyírség területének sajátosságaihoz illeszkedő vízgazdálkodási, illetve tájhasználati beavatkozási módszerek kialakítása, a gazdálkodási feltételek és az ökológiai állapot javítása. A projektnek a sikerét az fogja okozni talán, hogy sikerült a tervezést is úgy végezni, hogy ez összhangban van az éghajlatváltozással, és itt jön bele a megyei önkormányzat egy picit. Amellett, hogy persze fontos, hogy hogyan élnek itt az emberek, milyen jövedelmet találnak, milyen élhető környezetet a következő évtizedekben, sőt talán évszázadokban is, hogy a bármegyei önkormányzatnak mindegyiknek kellett klíma adaptációs tervet készíteni, ezt aktuálisan felül is kell vizsgálnunk, és ez a projekt meggyőződésem szerint egy klímaadaptációs projekt belső célkitűzését tekintve. A szakembereket tájékoztatta az Országos Vízügyi Főigazgatóság főigazgatója Láng István is. Általános probléma Magyarországon a vízhiány, a potenciális vízkészletek csökkenése, és ez kiemelten érvényes itt a nyírségben, hiszen már a nyírség vízpótlásáról lesz szó. Nem csak a hátság tekintetében, hanem a Tisza folyó mellett is problémát jelent az, hogy jelenleg nem elérhetők a vízkészletek, egyrészt a klímaváltozás miatt, egyrészt a túlhasználat miatt, tehát nagyon sok vizet használunk, és harmadrészt a folyómedrek süllyedése miatt, és ezeket orvosolni kell, nem csak itt a nyírségben, hanem sajnos egész Magyarországon gyakorlatilag. A terveket készítő cég ügyvezetője, Gacsály József tájékoztatójában elmondta. A fejlesztési tervek elkészültek. Azok megvalósításához a vízgazdálkodási ágazat, az önkormányzatok, az agrárium és a természetvédelmi civil szervezetek összefogására van szükség. Újra gondolásra van szükségünk a meglévő vízgazdálkodási rendszerek vonatkozásában. Tehát nem elegendő, hogy mi most megtalálunk olyan megoldásokat, ahol a meglévő rendszereket vízpótolni tudjuk, hanem ott azokkal a vizeket helyben gazdálkodni kell tudni, tehát meg kell tartani, és ehhez terület kell. Maga az ágazatnak terület nem áll rendelkezésére, mert vannak a csatornák korlátozott lehatárolással, de vannak a mezőgazdasági terület, vannak a gazdálkodók, vannak az önkormányzatok, vannak természetvédelmi területek, ahol egy tájhasználatváltással ezeket a felhasznált vízkészleteket ki tudjuk vinni a területre, és megpróbáljuk ezeket a negatív folyamatokat visszafordítani, hogy a természet utána már tudja a dolgát. A konferencián elhangzott, a nyírség vízpótlás terve gyakorlatilag készen van. A közeljövőben a folyókra vonatkozó tervek készítése történik. A projekt keretében előkészített fejlesztések hozzájárulnak a vízhiányos területek vízháztartásának javításához, elsősorban a víz visszatartás eszközeivel, illetve a visszatartott vizek hasznosítását segítő, több régiót érintő vízpótló és elosztó rendszerek rekonstrukciójával és kiépítésével.
Kis késéssel ugyan, de a hétvégén megérkezett a Mikulás a nyíregyházi Érkert város részbe. Családi napot rendeztek a helyben élők a télapó tiszteletére. Újhelyi János, a városrész önkormányzati képviselője azt mondta, szükség van a közösségek erősítésére. Hullapó és hó, zik, zik, zik. Zenés kísérettel osztotta a Mikulás a finomságokat szombaton Érkerten. A környező házakból gyűltek össze a lakók egy közös, ahogyan ők nevezik, Mikulás utó karácsony elő ünnepségre. Újhelyi János önkormányzati képviselő körzetében már hagyományt teremtett ezzel a rendezvénnyel ilyenkor decemberben. Egy kis életet szeretnék vinni ebbe a lakótelepbe, mert nagyon sokat hallunk Józsavárosról, Örökösföldről, más területekről. Itt egy kicsit ezek elmaradtak a korábbi évekbe, és már 4 éve, évenként 2-3 alkalommal alkalmat kerítünk, hogy az emberek összejöjjenek, és ez pedig egy ilyen Mikulás utó, karácsony elő szlogennel lett meghirdetve, úgyhogy ezeket, amit itt látunk, ők alkották, tehát a fenyőfát is közösen díszítettük, illetve mindenfajta külső segítség nélkül az anyagi részét én szponzorálom, amit nagyon szívesen megteszek. Tehát most egy a lakótelep apraját, nagyjátnak egy részét látjuk, akik aranyosak, meg hát szívesen itt vannak. Természetesen az ilyen alkalmakkor sem mulasztják el a lehetőségét annak, hogy beszéljenek az itt élőknek az egészségmegőrzés és a prevenció fontosságáról. Ennek szervezésében nagy segítségére vannak a körzet védőnő munkatársai, mondta el Újhelyi János. Nekem az életfilozófiámnak a lényegéhez tartozik az, hogy az egészségmegőrzés, mint gyógyító orvos, meg a gyerekekkel foglalkozó orvos, hogy minden egyes alkalmat megragadok az egészségnevelésre és az egészségügyi szűrővizsgálatokra. És itt minden alkalommal, amikor én valamilyen rendezvényt szervezek, akkor az egészségi blokk is ott van, tehát ha valakinek valamilyen gondja van, amit mi itt meg tudunk oldani, akkor egy picit segítünk tanácsadással, a szokványos vércukor, vérnyomásméréssel, másokkal, ami ilyen körülmények között megoldható. A szabadtéri program része volt az is, hogy az itt élők közösen díszítsék fel a városrész karácsonyfáját. 100 millió forint értékű adózatlan cigarettát találtak a pénzügyőrök egy vármegyei kistelepülésen. Az egyik ingatlant vizsgálták át, amiben Lili, a NAP bevetési igazgatósága cigaretta és bankjegykereső kutyája volt a segítségükre. A Baromfi udvar melletti zegzugos épületben az egyik lelakatolt ajtó mögött több mint 46 ezer doboz adózatlan cigaretta volt elrejtve. A házban élő férfi azt mondta, hogy a kamrát kölcsön adta az egyik ismerősének, csak azt nem tudta, hogy milyen cél. A pénzügyőrök a falusi ház sufniában talált, mintegy 100 millió forint értékű csempész cigarettát lefoglalták. Jövedéki törvénysértés és költségvetési csalás miatt eljárást indítottak. A jogsértés elkövetője akár 100 millió forint bírsággal is számolhat. Egész héten számíthatnak az autósok a vármegye teljes területi rendőri ellenőrzésre. Az uniós úgynevezett roadpool akcióban célzottan az ittasan vagy drog hatása alatt volán mögé ülő sofőröket szűrik ki az egyenruhások. A már ismert finn módszerrel mindenkit kiterelnek és megfújatják a vezetővel a szondát. Az akció vasárnapig tart az ország teljes területén. Hazai pályán szenvedett vereséget a Diósgyőrtől a kisvárdai futballcsapat. Feckó Tamás együttese az NBA 16. fordulójában kapott ki 2-1-re. A további eredmények a következők. Puskás Akadémia Kecskemét 3-0, MTK Budapest Debrecen 2-1, Zalaegerszeg Újpest 1-1, Mezőkövest Fehérvár FC 0-2 és Paks Ferencváros 3-2. A tabella élén a 34 pontos Paks áll, megelőzve a 30 pontos Ferencvárost. A 11 ponttal sereghajtó Kisvárda szombaton hazai környezetben a 8. Újpest ellen zárja az évet. Bronzérmet szerzett Tarjányi István kardszakákban a tájföldi koratban megrendezett világkupa versenyen. A Nyíregyházi Sportcentrum kerekesszékes vívója ezzel megerősítette helyét a kvalifikációs ranglistán. Pákei Béla párizsi paralimpiára készülő tanítványa legközelebb januárban Cardiffban gyarapíthatja pontjai számát.
Az eredeti tervek szerint a nyíregyházi sportoló már nem utazott volna el a tengeren túlra, viszont a két előző világkupa verseny nem úgy alakult, ahogyan azt szerette volna, így szüksége volt a megszerezhető pontokra. Mint utóbb kiderült, a körülmények nem éppen a legideálisabbak voltak a kerekesszékes versenyzők számára. Nagyon sokat utaztunk, repülőút is hosszú volt, és a repülőút után pedig, amikor leszálltunk Bangkokban, onnan pedig egy 9 órás buszos utazás volt, abban a városban rendezték a versenyt, amit autó vagy egy kis busszal egy 3 órát meg lehetne járni. Most így sikerült, sajnos kicsit rosszul szervezték ezt meg nekünk, rettentő fáradtan érkeztünk meg. Végül sikerült kipihennie magát Istvánnak, aki a brazil Guasson, majd a görög Tirántifolu legyőzésével jutott a legjobb 4 közé. Kiemeltként kezdtem a versenyt, tábla 2-esként. Az első ellenfelem egy brazil versenyző volt, akitől legutóbb kikaptam az előző versenyemen. Most sikerült megvernem őt úgy, hogy 14-11-ről fordítottam, ami nagy mentális jelenlétnek minősül, és nagyon örülök neki, hogy ez így sikerült. A folytatásban pedig érkezett egy görög ellenfél, akitől szintén kikaptam előző versenyemen. Most pedig sikerült ott is nagy hátrányból fordítanom, 11-4-re vezetett, és onnan sikerült fordítanom 15-12-re. A döntőbe jutásért a kínai Zhangtó szenvedett vereséget Pákei Béla tanítványa. A mesteredző ezúttal nem a válogatott trénereként, hanem a Nyíregyházi Sportcentrum támogatásával klubedzőként volt jelen a világkupa versenyen. Kemény volt a verseny, nagyon nehéz ellenféleket kaptunk ugye a táblán, de István mind a kettőt hátrányból meg tudta verni, ez azért nagyon fontos, mert előzőleg mind a kettőtől már vereséget szenvedett, úgyhogy most helyre kerültek a dolgok, és a kvalifikáció szempontjából, hogy ő egyedüli európaiként ott érmes tudott lenni, ezzel ugye megelőzte a európai riválisokat, tehát valamennyivel egyszerűbb helyzetben vagyunk a paralimpiai kvalifikációval kapcsolatban. A kvalifikációs időszak május 31-én zárul. Addig a januári Cardiffi világkupa versenyen, a márciusi párizsi Európa-bajnokságon, valamint egy szapporói VK viadalon gyarapíthatja pontjai számát Tarjányi István. Sorozatban 6. bajnoki győzelmét szerezte meg Siófokon a Nyíregyháza Spartacus, a Spari az MB2 18. fordulójában 3-1-re verte a hazaiak csapatát. Timár Krisztián együttese így 43 ponttal a tabella élén tölti a téli szünetet, megelőzve az egy mérkőzéssel kevesebbet játszó 38 pontos Győrt. Híradónk végén nézzük főbb híreinket ismét néhány mondatban. Befejeződött Nyírlúgos ivóvíz hálózatának fejlesztése, a településen évtizedek óta gondot okozott a vízminőség. A vízügyi beruházás részeként beszereztek egy agregátort is, így az esetleges áram kimaradás idején is biztosította a vízellátást Nyírlúgoson. Hosszabb távon is a turizmusra alapoznak Dombrádon. A Tiszaparti településen ezért fejlesztik a strandot, játszóteret, irodát és raktárépületet építenek, emellett kerékpártárolót és kajakkenú kölcsönzőt alakítanak ki. Hosszabb távon pedig a horgászturizmust is szeretnék fejleszteni Dombrádon. Kis késéssel ugyan, de a hétvégén megérkezett a Mikulása a nyíregyházi Érkert városrészbe, családi napot rendeztek a helyben élők a télapó tiszteletére. Újhelyi János, a városrész önkormányzati képviselője azt mondta, szükség van a közösségek erősítésére. 100 millió forint értékű adózatlan cigarettát találtak a pénzügyőrök egy vármegyei kis településen. Az egyik ingatlant vizsgálták át, amiben Lili, a NAP bevetési igazgatósága cigaretta és bankjegykereső kutyája volt a segítségükre. A Baromfi udvar melletti zegzugos épületben az egyik lelakatolt ajtó mögött több mint 46 ezer doboz adózatlan cigaretta volt elrejtve. A házban élő férfi azt mondta, hogy a kamrát kölcsön adta az egyik ismerősének, csak azt nem tudta, hogy milyen célból. A pénzügyőrök a falusi ház sufniában talált, mintegy 100 millió forint értékű csempész cigarettát lefoglalták. Jövedéki törvénysértés és költségvetési csalás miatt eljárást indítottak. A jogsértés elkövetője akár 100 millió forint bírsággal is számolhat. December 11-én hétfőn a Kölcsei televízió híradóját látták, jön mindjárt az időjárás jelentés, friss információkkal pedig holnap este is jelentkezünk majd. Megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra!
Hétfőn éjszaka borult égbolt mellett enyhe időjárás várható, csapadék nem lesz, a hőmérséklet 2-4 fok között alakul. Kedden napközben marad a borongós, nem szeretem időjárás, a hőmérő higanyszála 7 fokig emelkedhet. Jelentősebb esőre szerdán és csütörtökön lehet számítani. A mínuszok csak a hétvégén térnek vissza.